nevet. Mahmud, aranyos pasas volt! Szóval Rachel valami arab, fársi, urdu keveréknyelven hablatyolt neki valamit, aztán fogta a taxis rádióját, beszólt a diszpécsernek, és minden szépet és jót elmondott a taxisról. Vagánycsaj vagy. Tehát emelem poharam arra a lányra, aki autóval száguldozik, mentősöket csíp fel, idegen nyelveket talál ki, aztán képes épségben hazavinni. És Sydneyre a mázlistára. Éjjel. Egészségedre. Imádkoztam érted, Rachel. Imádkoztam érted. Tudtam, hogy eljössz. És most itt vagy. És itt vagyunk együtt mindannyian. És olyan ez, mint maga a mennyország. Szakasztott olyan. Annyira örülök, hogy már előre kipróbáltok, milyen az. Igen, most a kis hercegnő jön.